Ebben a videóban arbitrázs elmélettel fogunk foglalkozni a sztochasztikus pénzügynek a területén. Ehhez Hans Vollmer Stochastic Finance angol nyelvű leíratát veszem alapul, de elég sok mindennel megpróbálom majd nektek kiegészíteni, hogy még jobban érthető legyen. Lesz itt szó valószínűségi mértékekről, metrikus terekről, szigma-algebrákról, martingálokról és arbitrázsmentes mértékekről is például. Ez egy elég tömény anyag, elég sok matematikát igényel, megpróbálom úgy magyarázni, hogy a lehető legérthetőbb legyen. Hát nem tudom, hogy ez így sikerülni fog-e, de azért próbáljuk meg. Na most az arbitrázs az egy nagyon fontos fogalom a sztochasztikus pénzügy területén. Az valami olyasmi, hogy ingyen ebéd, tehát például látunk a útszélén egy 20 000-est és fölvesszük, és hogy miért nem történik ilyen velünk minden nap? Hát milyen jó lenne, hogyha ilyen történne velünk minden nap. Valami ilyesmit próbál leírni az arbitrázs elmélet is, csak hát ugye a pénzpiacokon, a bőrzéken, tehát vannak vagyontárgyak, meg lehet őket venni, el lehet őket adni, lehet sortolni, vannak derivatívák és hasonlók, de hogy miért nincs mégis ingyen ebéd, tehát erre próbál meg fényderíteni az arbitrázs elmélet. És akkor ennek fogunk egy kis matematikai alapot adni ma. Tehát tételezzük fel azt, hogy van egy darab tuti jó vagyontárgyunk, ami lehet mondjuk egy állami kötvény, belerakunk valamennyi pénzt, t egyenlő nullában és t egyenlő 1-ben, még egy év elteltével fizet 1 plusz r-t, ugye az a kamat, tehát az r a kamatláb, és akkor annyit fog kifizetni. Ez a tökéletes befektetés, és akkor vannak rizikósak, mint például az Ethereum, a Bitcoin, az OTP részvény, a Tesla részvény, ezek ugye valahogy változgatnak, nem tudjuk, hogy ez mennyit fog kifizetni, fog-e kifizetni, elbukjuk, nem bukjuk, és akkor ezt kéne valahogy leírni. Hát ehhez mértékelméletre lesz szükség. A valószínűségi teret azt 3 darab fogalommal tudjuk definiálni. Az egyik ez a nagy szigmával jelölt lehetséges kimenetelek halmaza, van egy ilyen írott F-fel jelölt szigma algebra, ami egy kicsit fájdalmas, tehát ennek a megértése, de majd egy kicsit beszélünk róla, és van a P, a valószínűségi mérték, ezt a 3-as szokták általában valószínűségi térnek nevezni. Tehát miért van itt szükség mértékelméletre? Ugye szeretnénk mérni, tehát vannak eseményeink, mi a valószínűsége, mi a kifizetés, tehát mérhető függvényekkel kell dolgoznunk, és például, hogyha azt nézzük, hogy mi az A esemény bekövetkezésének a valószínűsége, hogyha többféle szenárió is generálhatja azt az A eseményt, akkor ugye a VK-ra szummázni kell a valószínűségeket. Tehát például, hogyha kockával dobunk, 2 kockával, akkor mi a valószínűség annak, hogy 6-os dobunk, dobhatunk úgy, hogy 2-4, dobhatunk úgy, hogy 3-3, és akkor össze kell adni ezeket a valószínűségeket. Kicsit kényelmetlenebb a helyzet, amikor folytonos a valószínűségi tér, mert akkor valamilyen integrált kell néznünk, és ilyen d omegát, és akkor ehhez kell ez a szigma algebra, hogy ugye meg a mértékelmélet, hogy hogyan tudjuk mégis ezt az integrált értelmezni, és hát olyan halmazokkal, olyan jól mérhető halmazokkal szeretnénk dolgozni itt a sztochasztikus pénzügy területén, amikre ez az integrál értelmezhető, hogy hát a valószínűség fogalmával tudjunk valamit kezdeni. Na, de térjünk vissza a vagyontárgyakhoz, tehát akkor keyvel fogom jelölni a portfóliót, de figyeljünk, mert többféle key betű lesz itt, tehát ezzel össze lehet kavarodni. Ez a tuti, a key 0, az a tuti biztonságos befektetés. Belerakunk valamennyi pénzt, t egyenlő 1-ből pedig 1 plusz r-t fog kifizetni. Ez fontos lesz, ez most többször elő fog jönni, az r kamatláb, ez pozitív. És akkor van egy key, a kockázatos, tehát ez eleme r D, tehát D darab, D hosszú. Vektor, veszünk Bitcoint, OTP részvényt, Tesla részvényt, Meta részvényt, D darabot, és mellé csapunk egy darab tuti jó kifizetést.
Tehát ez lesz a ki kalap, és akkor ez definíció szerint ki null, ki jó, tehát itt a tuti és a rizikós. Ennek az ára az analóg módon pi kalap, pi null, ez legyen 1, tehát kerüljön 1-be a kötvény, hogy egyszerűbb vele dolgozni, tehát lenormáljuk az egészet, és pi. Jó, és akkor ehhez mennyi pénzre van szükség? Az euklidészi térbe össze kell szorozni a két vektort, aki tanult lineáris algebrát, annak könnyű, aki nem, az meg képzelje el, hogy egy szorzásjelet írunk közé, és akkor hány darabot veszünk a bitcoinból, hány darabot az OTP-ből, hány darabot, és akkor ezt ugye az árral össze kell szorozni, és össze kell adni, és nyilván úgy kapjuk meg, hogy mennyi lóvéba kerül nekünk ez a mutatvány. És akkor mennyit fog ez kifizetni? Az S az legyen egy ilyen sztochasztikus vektor, ami az omega szenáriótól függ, tehát hogyha az omega történik, akkor ez lesz ez az S, és akkor ezt valami valószínűségi módon írjuk le, és akkor ezt kell megszorozni a ki S-sel. Tehát ez lesz a kifizetés. Mennyit teszünk zsebre, mennyi után kell adózni, vagy valami ilyesmi. Ez meg, hogy mennyibe kerül. Jó, szemléletesen. Mennyi a kifizetés, mennyibe kerül, tehát minden befektetőt ez érdekli, nem? Hát mennyi pénzt kell beletennem, és mennyit fog hozni, de semmi más nem érdekel a befektetések során, mint ez a két kérdés. De ugye itt most matematikával foglalkozunk, valószínűség van, szigma algebra van, szenáriók vannak, hogyan tudjuk leírni. Jó, mi az az arbitrás, tehát mi az ingyenedét? Hogy fogalmazza meg az arbitrás feltételt a matematika? Hát viszonylag egyszerűen mennyibe kerül, tehát ez az, amit nagyon szeretnénk, én ezt úgy fogalmaznám talán, hogy mennyibe fog kerülni? Hát kevesebb vagy egyenlő, mint nullában. Ha ennyibe kerül, akkor nagyon boldogak vagyunk, plusz, hát ugye még adjon is valamennyit, tehát nem elég az, hogy most elhagyom az omega jelölést, most nem kell a valószínűség, de tudjuk, hogy ez egy valószínűségi sztochasztikus vektor, és akkor ez pedig nagyobb egyenlő nulla. A nullával nem annyira érdemes foglalkozni, most hogyha nullába kerül és nullát hoz, senkit nem érdekel, kerüljön vagy nullába, vagy mínuszba, tehát ott a sortolás lehetősége is bejön, és hozzon pénzt, pozitív legyen a kifizetése, hát nulla, az nem gyerek. Ugye itt a null halmazok az megint egy ilyen zavaros terület, de most azzal nem foglalkozunk. Tehát ha ez a kettő teljesül, akkor azt hívjuk arbitrázsnak, az a tipikus, klasszikus életbeli példa, hogy leesett a földre 20 000-es, és fölveszik az utcán, és hazamegyünk és kerestünk. Nekünk ugye nem került semmibe, és hozott nekünk valamennyi pénzt. És akkor mit lehet egyébként elmondani? Tehát van itt egy ilyen ekvivalens állítás a könyvben, amit szerintem egész értékes, és akkor azt most itt ezért elmondanám, hogy mit lehet egy ilyen ki eleme RD vektorral elmondani, tehát D darab rizikós vagyontárgy. Az arbitrás feltétel az valami olyasmivel egyenértékű, hogy a ki-szer az S, ki-kalap, bocsánat, az S, tehát a ki-kalapra vigyázzunk, mert akkor már, bocsánat, itt nincs, de a ki-kalap, hogy benne van a nem rizikós, kibe nincs. A ki-kalap szor az S, az mindig nagyobb egyenlő lesz, mint az 1 plusz R szer a pi szer a ki. Tehát ez olyan, mintha ez a diszkontált értéke lesz a t plusz 1 pillanatban ennek a befektetésnek, tehát olyan, mintha pi-szer kiért vettünk volna kockázatmentest, és az kevesebbet hoz, mint hogyha ugyanazt a pénzt tesszük kockázatosba. Ugye ez az arbitrásból következik. És akkor nézzük meg, hogy ezt hogyan lehet levezetni. De ugye nézzük az első arbitrás feltételt, hogy abból még mi következik. Jó, most ezek talán, tehát azt jegyezzük meg, hogy a pi 0 az 1, mert az mindjárt fog kelleni. Jó, tehát akkor ki fogunk indulni az első arbitrás feltételből, tehát mi van akkor, hogyha a piaci modellben van arbitrás, akkor az matematikailag így néz ki, hogy a pi szer a ki, az kisebb egyenlő nulla.
Jó, bontsuk ki, ugye a pi és a ki, az mind a kettőben van egy rizikómentes és egy rizikós rész. Tehát ugye az a pi 0, a ki 0, ez a biztos befektetés, plusz a pi-szer a ki. Ez pedig a kockázatos része. Tehát ez kisebb nulla, első arbitrás feltétel. Ez 1, tehát ezt tudjuk, hogy ez 1, és akkor a ki 0, az, most átviszem a másik oldalra nektek, akkor ide kerül egy mínusz, pi-szer ki. Jó, szorozzuk meg 1 plusz r-rel mindkét oldalt, az 1 plusz r az pozitív, az kisebb mínusz 1 plusz r pi ki. Jó, és adjunk hozzá még s-szer ki-t mindkét oldalhoz. Tehát s-szer ki meg 1 plusz r szer ki 0, az kisebb s szer ki mínusz 1 plusz r szer pi szer ki. Ha ez teljesül a ki, s, r, psi 0 vektorokra és számokra, akkor az ugye az arbitrás, az első arbitrás, ezt az első arbitrás feltételbe vezettük le, tehát akkor ha így néznek ki ezek a vektorok, akkor az első arbitrás feltétel teljesül. De ugye azt látjuk, hogy ez az s szer a ki, meg az 1 plusz s szer, ez az s kalap, szor a ki kalap, ez a kifizetése a teljes portfóliónak, ugye amikor eltelt az egy egységnyi idő. És akkor erről viszont tudjuk, hogy ez nagyobb, mint nulla. Ugye? Hát ez ide van írva, ez a második arbitrás feltétel, tehát az s szer a ki mínusz az 1 plusz s szer pi szer ki, az nagyobb nulla. Ha ugye ez nagyobb nulla, és ez nagyobb annál, akkor az is nagyobb lesz, mint nulla. Tehát, hogyha arbitrázs van, akkor ez teljesül. Jó? És akkor nézzünk egy tetszőleges ki eleme RD vektort. Ahhoz tegyünk hozzá most egy olyan ki nullt, hogy mínusz ki pi, és akkor nézzük, hogy mit kapunk. Tehát megnézzük, hogy erre teljesül az arbitrás feltétel. Na most hogy néz ki az ár? Tehát mennyibe fog kerülni nekünk ez a portfólió, az ugye ki kalap, ugye a ki kalap, az definíció szerint beletesszük a kockázatmentes és a kockázatos, tehát a ki kalap, tehát a teljes portfólió szor az árvektor, az ki 0 szor pi, meg pi 0, bocsánat, meg ki pi. De ugye ez ugye 1, a pi 0 az 1, ezt megegyeztünk, és a ki 0 pedig azt pont így választottuk, hogy ez itt kiessen, tehát ez itt ki fogja elégíteni az arbitrás feltételt, mert ugye a ki kalap szor pi kalap az 0, azért kisebb egyenlő 0, most itt pont egyenlő. És akkor a következő lépés pedig az lesz, hogy kifejtjük a hozamát. Tehát az ugye ki, csak itt ugye s kalappal kell szorozni, az ki 0 szor s0 meg ki szer s. És ugye az s0, tehát a hozama a biztosnak az ugye 1 plusz r, és a ki 0 azt pedig így választottuk, tehát írjuk tovább, az mínusz 1 plusz r, ugye ez a tag, és ki pi. Igen, ez volt a ki 0, és akkor még van meg ki szer s. Jó, és akkor látjuk azt, hogy ez nagyon hasonlít erre. Tehát mit tudunk mondani az így létrehozott portfóliónak a kifizetéséről? Az, hogy ez, ha ez teljesül, akkor ez egy arbitrás. Tehát akkor tudunk találni, mert ugye ez a kifizetés. Tehát ez az első arbitrás feltétel, és ez pedig a második arbitrás feltétel. Jó? Tehát, hogyha ha ezt kielégíti ez a portfólió, akkor kielégül a második arbitrás feltétel, és
akkor azt mondjuk, hogy ez a piaci modell az arbitrást, megengedi az arbitrást, van benne arbitrás, és ugye látjuk, hogy ugye ebből az következik, hogyha ez itt nagyon nulla, akkor ez arbitrázs, és akkor az teljesül rá, hogy ez nagyobb lesz, mint nulla, tehát akkor a ki S az nagyobb, mint az 1 plusz R szer ki pi. Jó? Tehát, hogyha teljesül rá az arbitrás feltétel, akkor ezt tudja, hogy a ki szer S nagyobb, mint 1 plusz R szer ki pi. Jó? És akkor ugye erről beszéltünk, hogy létezik akkor ilyen vektor, amit hogyha belerakunk, akkor arbitrázs lesz. És akkor arról lesz szó, hogy hogyan lehet olyan, vagy mit tudunk azokról a modellekről mondani, amik ezt nem engedik meg. És akkor van ez tehát hogy ugye látjuk, hogy itt diszkontálunk, és akkor vannak ilyen kockázatneutrális mértékek, tehát ugye érezzük, hogy a mértékkel lehet variálni. A mérték volt ugye a pi, ezt ne felejtsük el, hogy itt a valószínűségi terünk, a pi a mérték benne. És akkor azt tudjuk mondani, hogy az ár az legyen ilyen, hogy az SI per az 1 plusz R. Jó, ezt mindjárt elmagyarázom, és az I az 0 D. Tehát ezeket hívjuk ilyen kockázat-neutrális mértékeknek, vagy martingale mértékeknek. Tehát, hogyha az ár, ugye a pi volt az árvektor, az ár, az E az a várható érték. És ugye ez a P szerint, tehát a P valószínűségi mérték szerint a várható értéke ennek. Tehát az SI, az ugye, az S az azt mondta meg, hogy a T egyenlő 1-ben mennyi lesz az ár. És hogyha azt visszadiszkontáljuk 1 plusz R-rel, leosztjuk és nézzük ezt a várható értéket, akkor így árazzuk. És ezek lesznek a kockázat neutrális mértékek, ez egy definíció, jegyezzük meg őket. És akkor van a Fundamental Theorem of Asset Pricing, vagyontárgy árazás alaptétele, ami, ez lesz a következő videónak az anyaga, de ehhez nézzünk még egy fontos definíciót, ami pedig ugye a martingale mértékek létezéséről, vagy az arbitrázs mentességről beszél, és ez pedig azt mondja, hogy akkor lesz, definiál egy ilyen P halmazt, ami olyan P csillag mértékekből áll, hogy a P csillag az ekvivalens a P-vel, és a P ez azt jelenti, hogy hogyha van egy A esemény, ami a P csillag mérték szerint nulla valószínűségű, az akkor és csak akkor történik, hogyha a PA is nulla. Jó? Tehát ezek ilyen barátságban lévő valószínűségi mértékek, és akkor ezzel fogunk majd foglalkozni a következő alkalommal, hogy ezeket még deriválni is lehet, és hogy ennek szigorúan pozitívnak kell lenni, akkor tudjuk az arbitrás feltételt levezetni, illetve korlátosságáról is majd beszélnünk kell. Egyelőre most csak annyit jegyezzünk meg, hogy ugye mahinálhatunk a mértékkel is a piaci modellünkben, ez a martingale vagy kockázatneutrális mérték, így definiálhatjuk ezt a P halmazt, tehát olyan valószínűségi mértékekről beszélünk majd, amik ekvivalensek, azt ilyen hullámos egyenlőséggel jelöljük, és ezt értjük alatta, és akkor beszélhetünk a deriváltról, vagyis hogy hát ez ugye a sűrűség fogalmához vezet majd, és akkor azzal kapcsolatban ki fogjuk mondani a vagyontárgy
árazásának alaptételét is be fogjuk bizonyítani, ez lesz a következő videónak a tartalma. Addig is jó ismétlést, matekozást, és akkor várjuk titeket a következőben. Sziasztok!